Mikrofonok mögött Kamasz Melinda, M. Szűcs Péter, illetve stúdiónk vendége dr. Bíró Szabolcs vegyészmérnök. Szervusz, jó reggelt, üdvözlünk! Szervusz. A téma pedig izgalmas, Vitaminipar címmel írtál egy könyvet, segítve azokat, akik egyébként vitaminokat szednének különböző bogyókban, tablettákban, hogy hogyan érdemes választani. Ez egy nagyon érdekes téma, foglalkoztak vele már sok helyen a világban, hogy vajon kellene nekünk ennyi tabletta, ennyiféle vitamin, ennyiféle étrendkiegészítő, vitaminkiegészítő. Ez egy komoly iparág, lássuk be, gazdasági érdek is van, de mégiscsak a legfontosabb az egészség. Szedjük ezeket, vagy ne szedjük? Hát azt gondolom, hogy ha valaki megfelelően táplálkozik, jelen esetben én nagy hangsúlyt fektetnék a bio élelmiszerek fogyasztására, hogyha nem éri túl sok stressz, ha eleget alszik, akkor jellemzően nem. Akkor az a válasz, akkor nincs szüksége. Tehát nyilván evolúciós szinten úgy vagyunk kitalálva, hogy minél természetesebben és minél a természet közelibb életmódot célszerű folytatni, csak hát a nyugatias társadalom és életmód az már eléggé eltávolodott ettől. Egyébként ez egy más zárójeles kérdés, mi számít bioélelmiszernek, mert én azért elszoktam. Ami valójában az nem. Hát jó, de most érted, egy paprika, az ugyan mitől bio, egyik paprika is paprika, meg a másik is mégiscsak növényt eszek, nem pedig akármit. Igen, csak ugye a növényvédőszerek, illetve mondjuk az állattartásban azok a különböző gyógyszerek is ennek a származékai, ezek a szervezetünkbe bejutva, ezek csúnya szóval úgy hívjuk őket, hogy hormonmodulánsok. Ezek különböző általában ösztrogén vagy mondjuk pajzsmirigy hormont mimikálnak, és a szervezetünknek a kényes egyensúlyát felborítják. És utána a méregtelenítő rendszerünk az gyakorlatilag megterhelődik, hiszen a túlélés az mindig fontosabb, mint mondjuk, azt tudom mondani, hogy háborúban a nők azért nem esnek általában teherbe, vagy mondjuk nem nő annyira a körmünk meg a hajunk, mert hogy a méreganyagok kiválasztása az nagyobb prioritás a szervezet számára, tehát a túlélés az fontosabb, mint bármi más. Na, és amikor mégis szedünk, mert azért a legtöbb ember azért kivéve a Pétert szed valami étrendkiegészítőt, akkor mit szedjünk és mire figyeljünk? Hát itt nagyon sok faktor van, hogy mire figyeljünk elsősorban magunkra. Úgyhogy nekem azt gondolom, hogy ez a legfontosabb üzenet, hogy mindenki magát figyelje, hogy ki tudja találni, hogy mire van szüksége. Tehát, hogyha gondolom most konkrét példát kellene mondani, hogy ha valaki nagyon stresszes, akkor érdemes magnéziumot pótolni. Én azt gondolom, hogy ez egy nagy prioritás. Viszont magnéziumból rendelkezésre áll kb. 30 kombinált molekula. Olyan, hogy magnézium pótlás, ez egy fél információ, mert hogy az valamilyen vegyületben van. Hogyha például glicin aminosavval van összekapcsolva a magnézium. Akartuk is mondani éppen. Akkor a glicinnek van egy nyugtató hatása, a magnéziumnak szintén, és ez rendkívül jó hatású, például, hogyha valaki nem alszik jól, akkor magnézium-glicinát forma, az fog segíteni. Na most a televíziót nézed, ilyenből 18 félét reklámoznak. És honnan tudom én, hogy ebben a glicinnel van-e összerakva? Hát ez a mindenkinek felelősséget kell vállalni a saját egészségére, utána kell néznünk. Gyakorlatilag azt hiszem, hogy nincs mese, mert hogy általában azt szokták az én ismeretem szerint hirdetni, hogy magnéziumot pótolj, ami egy fél igazság. Mert hogyha például magnézium oxid formában pótolunk magnéziumot, akkor az egy oxigén gyök keletkezik a szervezetbe a magnézium ion mellett, és az oxigén gyök az viszont leterheli az antioxidáns rendszerünket, amire viszont nagyon nagy szükségünk lenne, hogy ne terheljük le, hiszen a környezeti toxinokat is az semlegesíti. Tehát a magnéziumoxid egy rendkívül gyenge biohasznosulású, káros forma. Na most azt mondod, hogy ennek én járjak utána, vagy Melinda. Igen. Hogy? Elvárható-e, hogy most csak egy vitaminról beszélünk, nem beszélünk semmi másról, ételről, italról, egyebekről, hogy én mindenhez is értsek, na az biztos, hogy nem. Honnan tudjam én azt eldönteni az internet a barátom segítségével, hogy egy adott ilyen kiegészítő, vitamin kiegészítő. Kötelező ezt feltüntetni, hogy mivel van mondjuk összerakva a magnézium, hogy most ennél a példánál maradjunk? Így van, abszolút. Tehát, hogy ez minden készítményen fel van tüntetve, csak hát egy csomó félinformáció és csúsztatás van. Ha minél drágább étrendkiegészítőt veszünk, akkor az valószínűleg megoldás ezekre a vívő anyagokra? Nem.
Nem. Ugye gazdasági társaságok vannak, egyszerűen elkerülhetetlen, hogy valamennyire belássuk magunkat. Én azt szoktam mondani, és az a javaslatom, hogyha valaki nem akarja beletúrni magát ebbe az egészbe, akkor néhány kulcs dolgot érdemes alkalmazni. Például ilyen a ciánnal stabilizált B12 vitamin, ez úgy van fent a címkéken, hogy cianokobalamin. Azt hiszem, hogy könnyű megjegyezni. Ez egy elég káros molekulaforma, mert hogy a szervezetnek a cián részt le kell szednie, ami nagyon sok erőforrást igényel, és természetesen leterheli az antioxidáns rendszerünket, és utána aktív formává kell alakítania. Tehát én azt szoktam mondani, hogy ha valaki cianokobalamint lát, akkor felejtse el a céget, tehát a gyártót, meg a terméket is, és akkor így kizárásos alapon lehet. Vagy ugyanilyen példaként mondható a folsav. A szintetikus folsav az mindenkinek káros, azért mert lelassítja azokat az enzim lépéseket, amelyek az étrendi folát bejutását és feldolgozását, átalakítását végezni. De most a folsavról miért beszélünk? Az egy fontos dolog lenne? Vagy mindenben benne van? Vagy? Az aktív, úgynevezett metilfolát szükséges ahhoz, hogy a szervezetünk kapcsolókat generáljon. Ezek úgynevezett metilcsoportok. Ezek a kapcsolók, ezek arra alkalmasak, hogy a környezet változásaira rugalmasan tudjunk reagálni. Tehát ha valakinek leég a bőre, akkor különböző enzimeket aktivál vagy dezaktivál a szervezetünk, hogy leégett bőr helyett egy friss új réteg, de hát ott ereket kell kialakítani. És ehhez szükség van a folsavra. Ehhez a folátból keletkezett metilcsoportokra van szükségünk. Folsavra nincs szükségünk. És közben meg azok vannak benne. Mert az a legolcsóbb. Azt tudjuk, hogy van olyan vitamin, amit bizony nem tudunk máshogy megúszni, csak tablettában, ilyen a D-vitamin. Tudomásom szerint, jó, most nyár van, tehát akkor a nap az segít, de amikor nincs, akkor is van rá szükségünk. A C-vitamin az megint egy olyan, amit szoktak emlegetni, ezt érdemes. Azt kell folyamatosan enni tablettában? Nekem ez mindig olyan kérdés, hogy nem lövöm túl, vagy nem lövik túl azok, akik tablettát esznek mindenféle vitaminra? Oké, tehát a D-vitaminnál, hogyha megnézzük a hasznosulási sorrendet, akkor én nem semmiképpen se a tablettákat tenném előre, hanem a folyadékokat. És ott is az is, ami a nyálkahártyán keresztül már fel tud szívódni. Egyrészt a modern embernek az emésztőrendszere már annyira terhelt és rossz állapotban van, ugye ezért van ennyi autoimmun betegség. Ugye az autoimmun eredetű problémáknál mindig van egy erős emésztőrendszeri probléma, de az ekcémánál és ezeknél ugyanúgy. Tehát már a felszívódás hatékonysága nagyon gyenge lesz. A D-vitaminnál egyébként egy kulcs az, hogy magnézium nélkül nem aktiválódik. A magnéziumnál pedig azt kell tudni, hogyha valaki nagyon stresszes... A C-vitamin, magnézium alatt... Nem, csak a D. D. Utána a C-t is elmondom. Tehát a D-vitaminhoz szükséges magnéziumot pótolni, és ugye itt az a kulcs, hogy a D-vitamin még olyan fehérjéket aktivál, ami a kálcium transportban, a kálcium szállításban jelen vannak, tehát aktívak, és hogyha nincs elég K2 vitamin a szervezetünkben, akkor körülbelül tiszta D-vitamin szedéssel 10-szeresére tudjuk gyorsítani az érelmeszesedést magunkban. Hogyha K2 vitamin ellátottságunk jó, akkor a csontanyag cserében kerül a kálcium felhasználásra. Egyébként az én véleményem szerint kálciumpótlásra a lakosság 99%-án nincs szüksége. Abban iszunk annyi tejet, meg mindenféle dolgot, nem? Sajtot, a magnéziumnál viszont az a mechanizmus, hogy stressz helyzetben a szervezetünk szándékosan kiüríti a magnézium készleteit, mert ugye összefutottunk egy gorillával az erdőbe, vagy egy medvével, és akkor magnéziumnak idegnyugtató hatással semmi szükség nincs rá, gyorsan menekülünk, és utána pótoljuk zöldleveles növényekből, csak hát a modern világban egy 30 éves bankhitel az nem nagyon lehet elfutni előle. Tehát a modern ember folyamatos magnézium hiánnyal küszködik. Ezért és ez a sportolóknak is így van? Abszolút. Tehát a sportolóknak ugye az összes lábgörcs például, vagy izomgörcs, az mind magnézium hiányhoz kapcsolható. Tehát az idősebb korban, akik rendszeresen
például ezzel szembesülnek, hogy éjszaka arra ébrednek, hogy húzza a kölcs a lábukat, ott egy magnéziumpótlással tökéletesen orvosolható ez a tünet. Jó, tehát ez a D-vitamin, amit szedjünk mindig magnéziummal. Igen. És azt mert azt mondtad, hogy ne tablettában, inkább folyadékban, akkor az ugye hogy? a tablettáknál jobbak a kapszuláknál meg jobbak a folyadékok. Világos. Tehát ez a... Aha, tehát D-vitamin folyadékot olyat még nem is láttam. De ott lehet, vagy az hogy? Lehet folyadékban. Lehet folyadék, de Persze. van ilyen, hogy D-vitamin folyadékban? Igen. Bocs, hogy ilyen hülyeséget Igen, kérdezek. D-vitamin csepp, van persze. Értem, jó. Értem, és a kapszula meg jobb, mint a... Igen, mert minél jobban összepréselnek egy készítményt, mint egy tabletta, hogy annál több Annál idő nehezebb kell a gyomorba, feloldódni. így van, hogy az szétessen. Mi van a C-vitaminnal? Én azt gondolom, hogy ebben az esetben is az a lényeg, hogy mindenki lehetőség szerint táplálékból fedezze, de az immunrendszer támogatására szerintem teljesen jó a C-vitamin. Ugye itt, ha valaki csak aszkorbinsavat szeretne szedni, akkor teljesen mindegy, hogy kinek a nevével hirdetik ezt, a legolcsóbbat kell választani. Viszont a C-vitamin hatását teljessé lehet tenni különböző növényi, ilyen úgynevezett mondjuk polifenolokkal, mint olyan anyag, mint a kvercetin vagy a hesperidin, hogyha egy ilyen kombinált készítményt keres valaki, akkor ez egy jóval hatékonyabb C-vitamin pótlást. Tudod, van az, ami ilyen elhúzódó hatású, azt nem is tudom, hogy hívják, liposzómás, igen? Nem, a liposzómás az más. A liposzómás C-vitamin szerintem azok, hogyha a gazdasági és biológiai optimumot nézünk, akkor azokat szerintem nem érdemes használni. Egyébként, mert hogy a liposzómás technológia az nem nagy koncentrációban használt vízoldékony vitaminokra van kitalálva, mint például C-vitamin, hanem olyanokra, amik általában zsíroldékonyak, és kis koncentrációban kell őket használni. De hát ugye az iparág elkövet mindent, hogy valami újat mutasson, hogy a fogyasztóknak el lehessen mondani. Az elnyújtott felszívódás is ilyen, hogy valami újat kell mutatni. De az nem igaz? De igaz lehet, hogy az elnyújtott, de hogy itt egy ár és biohasznosulás optimumot kell nézni. Szerintem sokkal egyszerűbb, hogyha valaki... Beveszi háromszor. Így van, beveszi háromszor, így van. Vagy esetleg csípős paprikát eszik minden nap, nem? Abszolút, tehát hogy minél közelebb az organikus gyümölcsökhöz és zöldségekhez, ebből a szempontból Jó, beszéltünk a CD magnézium. Mi van még, ami szerinted? Bocs, káliumot nagyon hirdették, hogy jó a szívemnek. Mindenféle, a vajtól kezdve minden ilyesmi. Én azt gondolom, hogy a lakosságnak olyan 90%-a káliumhiányos, tehát elektrolit hiányunk van. És azt miből tudom pótolni, nem tablettával? Most megfogtál erre, most én nem tudok csípővel válaszolni. Értem, tehát akkor azt Hiszem, lehet, a hogy banánban érdemes. egyébként van. És honnan szerezzük be? Egyáltalán hol csinálják ezt a rengeteg étrendkiegészítőt? Ugye ez úgy van, hogy mint mondjuk az autógyáraknál is, az autógyárak nem gyártanak külön csavarokat, hanem az étrendkiegészítő gyártók is megveszik világszerte különböző gyártóktól az alapanyagokat, és ezeket az alapanyagokat rakják össze. Tehát, hogyha egyszerű mondjuk vitaminokról, ásványanyagokról és nyomelemekről beszélünk, akkor különböző nagy vegyipari koncernektől lehet vásárolni, olyan arányban, koncentrációban, ahogy az étrendkiegészítő. Porként? Így van, de hogy lehet persze folyadék, tehát hogy mindenre van lehetőség. Mennyi a kamu ebből az összes reklámból, ami eláraszt minket az összes ilyen vitaminkiegészítővel? Osztjuk 2-vel, 3-mal vagy 4-jel? Mit mondasz? 8-al. 8-al? Tehát az én tapasztalatom az, és hogyha egy ilyen valós példát, hogy azért van ennyi mondjuk multivitamin a boltok polcain, mert hogy ezek úgy készülnek a döntő többség, hogy valaki felmegy egy internetes keresoldalra, távol-keletről megrendeli a kész terméket, kiküldi a címkét, a címkén az van, amit ő akar. Gyakorlatilag Magyarországon egy bejelentési kötelezettség van. Az emberek vagy a hatóság nem foglalkozik a mögöttes tartalommal, csak szúrópróbaszerűen általában szennyezőket mérnek. Nyilván azt azért egy zárójelben szorosan hozzátenném, hogy senkinek se célja az, hogy egészségügyi problémát okozon rövid távon, de az a lényege, hogy ezek a termékek külföldön készülnek, és készen érkeznek, és nagyon, nagyon kicsi az önköltségük. Ezért nagyon vonzók, mert nem kell semmi se csinálni egy adott gyártónak. Szabolcs, várunk ide, mindenképpen, mert van egy csomó kérdés maradt, van, igen. és egy csomó vitamin van, ami miatt mindenképpen visszavárunk. Nagyon köszönöm. Bíró Szabolcs vegyészmérnököt, a Vitaminipar című könyv szerzőjét hallották, és fogják még hallani, mert engem például még az is nagyon érdekel, hogy gyerekekkel mi a helyzet, de most már ebbe csak azért nem megyünk bele, mert az idő is És a szépséggel? véges.
Hogy? A szépséggel. Igen, hogy arra mit szedjünk. Hát arra kinek mi a Mit nevetsz? Semmi, csak mosolyogtam.